Már? Idegesebb azért. Aha. Kiválasztom magát. Aha. Mindig beleakad abba a izébe. Jó kutya. Jó kutya. Bravo. Na, csak meglapogattalak. Jaj, igen, faragtok. Ez a... Jó kis kutya, bravo. Amikor telipofát, újra javítja oda-oda. Jó, hát ők stabil idegrendszerű, meg lehet hozzá lehet nyúlni, zsákmányon. Jól van, okos. Ő nagyon kiegyensúlyozott, Ozi. És nem fél, hogy hozzáírsz. Bravo! Baj volt közben? Nem. Menjünk! Hát szorítja a nyakőr. Szorítja a nyakőr. A nyakőr. Most megöli a zsákmányt. Sportkutyázásak, nem jó hagyni, ott kézben van a kutya. Rámegy a fogásra, de nagy csát rátok. Nincs zsákmány. Lehet, hogy visszamegy védőbe is. De ügyes volt! Átment gyorsba! Kezdett belejönni. Jó kis kutya! Jó kis kutya! Bravo! Bravo! Nem, benne is van védősző. Eljött a kartól. Az ostorig. Bravo! Bravo! Jó kis kutya! Jó. Ha a szájában marad, így kell égni rajta, nem marad idegbetegen, de ő az, aki erős mind a két össze. Adok annak a pirosból egy fogát, addig megpihen, kicsikének azt meg kimegyek, kell engedjük. Kidobod a kart? Ki? Addig